A 21. században a céges weboldal már gyakorlatilag egy olyan nélkülözhetetlen marketingeszköz, melyet sokan még a mai napig is nagyon rosszul és átgondolatlanul alkalmaznak. Ne legyél te is közöttük! Az Uhu kreatív csapata a legegyszerűbb weboldal elkészítését is logikusan, értékesítési szempontok figyelembevételével készíti el ügyfeleinek. Mobilbarát megjelenés. A statisztika nem hazudik. Az internetet böngésző felhasználók túlnyomó többsége már telefonról böngészi a világhálót. Ennél fogva a weboldalainkat telefonra is optimalizáljuk. Természetesen emiatt sem a tabletes, sem a számítógépes nézet nem szenved hiányt. Rövid határidő. A több mint 10 éves tapasztalat és az általunk használt WordPress rendszer mélyreható ismerete teszi lehetővé, hogy rövid átadási határidővel tudunk dolgozni. SEO-optimalizált webszövegírás. Nem minden a design. Kiemelt figyelmet fordítunk a SEO-optimalizált szövegezésre, ugyanis ez nagyban befolyásolja a keresőben való megjelenést is. Minden munkát egy teljesen objektív, részletes kurzszó kutatással kezdünk, hogy megismerjük a te ügyfeleid keresési szokásait is. Kedvező árfekvés. Weboldalra minden vállalkozásnak szüksége van. Ezért csomagjainkat úgy alakítottuk ki, hogy mindenki megtalálja a számára megfelelő ajánlatot. Letisztult webdesign. Vége az unalmas, túl zsúfolt weboldalak időszakának. Az általunk elkészített honlapok stílusban, kialakításban és kinézetben mindegy esztétikus, letisztult sémát követnek. Eladásra ösztönző felépítés. Okozzunk együtt egy olyan katarzist, egy olyan wow élményt a weboldalak látogatóinak, hogy mire újra magához térnek, már a checkout oldalon töltik ki a bankkártya adataikat. Miért is van szükséged weboldalra? Manapság egy céges weboldal elengedhetetlen, ugyanis az internetet böngésző felhasználók száma több, mint 10-szeres számot mutatnak, mint amennyit fizikailag egy jó elhelyezkedésű bolttal és közterületi reklámplakátokkal el tudsz érni. Egy jól felépített weboldallal azonban folyamatosan új érdeklődőket tudunk generálni vállalkozásodnak, és meg tudunk ágyazni az értékesítésnek. A weboldal gyakorlatilag a bolti értékesítés megfelelője. Ezt úgy kell elképzelni, mintha a bolti értékesítőt készségesen válaszolna a feltett kérdésekre, és segítene neki kitölteni a szállításra vonatkozó adatokat. Teszünk érte, hogy a vásárló teljesen megismerje a termékeidet, szolgáltatásaidat, csomagajánlataidat, és abban is segítünk neki, hogy jó esetben önállóan ki tudja választani a számára megfelelő megoldást. Egy hatékony honlapon az érdeklődők nagy százaléka feliratkozik a heti hírleveledre, végigolvassa a landing oldaladat, kitölti az árajánlatkérő űrlapot, vagy webáruház esetén leadja a rendelését. Ez fogja a cégedet hozzásegíteni ahhoz, hogy a folyamatos Google Ads vagy Facebook hirdetések ne csak elégessék a pénzedet, hanem magas konverziós rátával működjenek. Milyen plusz eszközök fognak rendelkezésedre állni? Mi, az Uhu kreatív csapata a világon legnépszerűbb weboldal készítésre és marketingre optimalizált WordPress CMS, angolul Content Management System, tartalomkezelő rendszer, platformmal készítjük el weboldalainkat. Miért tettük le a voksunkat a WordPress mellett? Egy céges vállalkozói honlap felépítésének tökéletes eszköze a WordPress, mert responsív honlapot tudunk felépíteni, minden eszközön szépen, igényesen jelenik meg a weboldalad. Gyorsan el tudjuk készíteni, az üzleti életben nincs idő 6 hónapos várakozásra, míg elkészül az egyedi honlapod. Kedvező árakat tudunk biztosítani, az előre elkészített blokkoknak köszönhetően nem kell minden elemet kódolással egyedileg elkészíteni. Jó helyen tudunk jönni vele a Google keresőben, a WordPress weboldalakat nagyon hatékonyan lehet keresőoptimalizálni, így több látogatót tudunk a honlapra csábítani a keresőből. Hogyan fogja segíteni a weboldalad elérni a marketinggel kapcsolatos céljaidat? A honlapot egy összetett marketing halmaz alapvető elemeként kezeljük. Ez azt jelenti, hogy minden weboldalt úgy készítünk el, hogy később az segítsen elérni a marketinggel kapcsolatos célkitűzéseidet, mint például a konverzió növelése, a kosárérték növelése, a kosár elhagyási ráta csökkentése. A céges weboldal elkészítése mellett nem csak a mai szemmel nézve trendi felépítést tartjuk szem előtt. Fontos szempont számunkra, hogy a modern, letisztult kialakítás mellett a látogató kellőképpen részletesen, lépésről lépésre végig legyen vezetve az értékesítési töltséreden, valamint a honlap struktúráját tekintve a SEO, keresőoptimalizálás alapelveinek megfelelően alakítjuk ki. Hogyan fogsz profitálni az általunk elkészített WordPress honlappal? A vásárlóid könnyen és gyorsan fognak tudni navigálni a weboldaladon,
ezzel elősegítve a vásárlást. Az előzetesen elvégzett piac és kutatásnak köszönhetően megismerjük a vásárlóid igényeit, és ennek függvényében építjük fel a honlapodat. Egy jó honlappal a konverziós arányod magasabb lesz, a honlapra érkező látogatók közül több embert fogsz meggyőzni a vásárlásról. Amennyiben szükség van rá, együtt tovább tudjuk fejleszteni céged értékesítési folyamatát, ami több és kényelmesebb eladást fog lehetővé tenni. Régebbi látogatóidat is vissza tudod csábítani az oldalra esetleges újabb vásárlásért, mely segít az ügyfél élettartam értékét növelni. Magas szintű bizalmat, lojalitást épít ki, nagymértékben fog növekedni a törzsvásárlóid, visszatérő vevőid száma. Tanulmányozza a vásárlóid honlapon tett viselkedését, melyre később piaclesöprő kampányokat tudunk kialakítani. Nem utolsó sorban emlékezetes, felhasználói élményt biztosít.